Szeretettel köszöntök mindenkit. Hölszú Péter vagyok a Balavit Kft-től, és úgy érzem, hogy a remek jó előadás után valami nagyon ütőssel kellene kezdeni, úgyhogy én rögtön egy kérdéssel kezdem, nem kötelező válaszolni. Kinek van dedikált naplózó infrastruktúrája? Hát nem túl sok kezet látok. Biztosan csak titkolóztok, ha szabad tegeződnünk. A második kérdésem, hogy ki gondolja azt, hogy ha esetleg bekövetkezik valamilyen egy esemény, akkor ezek mondjuk bíróság előtt bizonyító erejűek lehetnek. Erről szeretnék egy pár szót szólni. Először megnézzük azt, hogy miért is kéne naplóznunk. Utána megbeszéljük azt, hogy miért kell ezeket a naplókat védeni, hogyan kell ezeket védeni. Próbálok rá egy-két megoldást mondani, egyik sem lesz tökéletes. Megnézzük azt, hogy a naplóknak milyen az életciklusa, és a végén egy-két egyéb követelményt. Ugye az, hogy miért kell naplózni, és mi a célja, ez gondolom mindenki számára világos. Az előbb elhangzott, hogy mennyire függünk a rendszerektől, és gyakorlatilag most manapság már a pékek is számítógéppel sütik a kenyeret, de ebből azért ugye látjuk, hogy az informatikai rendszereink azok nagyon komoly értéket képviselnek, és én úgy érzem, hogy a keletkezett naplók, amik gyakorlatilag arról szólnak, hogy mi történt a rendszerünkkel, azok szintén ugyanolyan értékesek lesznek. A naplóknak az értéke szerintem, megkockáztatom, van annyira értékes, mint maguk az adatok, amiket kezelnek ezek a rendszerek. Miért? Azért, mert a napló az elkövetésnek a tanúja lehet, magyarul esetleg bizonyíték lehet, akár egy kártérítési perben, akár egy büntető eljárásban. Ezért azt kell, hogy mondjam, a naplóknak maximális védelem jár. Mit jelent a maximális védelem? Azt jelenti, hogy a támadó ne tudja befolyásolni azt, hogy egyáltalán keletkezzenek naplók, és hogyha lehet, akkor az üzeneteket ne tudja módosítani. Ugye ez egy nagyon tipikus példa, hogy betörnek egy rendszerbe, és utána szépen gondosan eltüntetik a naplókat az esemény végén. Ezt csak úgy tudjuk megvalósítani, hogyha a támadótól megfelelő távolságban tartjuk ezeket az üzeneteket, hogyha egy gépen tartjuk az adott szolgáltatást nyújtó rendszerrel, akkor ott elég könnyen lehet kárt tenni ezekben a naplókban. Nézzük meg azt, hogy milyen egy tipikus naplónak az életciklusa, hogyha nem lokálisan tároljuk. Ugye először is valamikor keletkezik, utána valamilyen módszerrel begyűjtjük, aztán utána továbbítjuk a központi rendszerhez, és ott valahogy majd tároljuk, illetve archiváljuk. Nézzük meg azt, hogy a keletkezés, az a rossz hírem, hogy ez az egyik leggyengébb pontja a láncolatnak. Ahhoz, hogy nekünk, ha naplók keletkeznek, valahogy be kéne bizonyítanunk azt, hogy az tényleg valódiak azok a naplók, nem olyan nagyon bonyolult álnapló üzeneteket hamisítani. Tehát az, hogyha azt szeretnénk, hogy egy rendszerben valós információkat tudjunk kigyűjteni, akkor ahhoz nekünk egyrészt egy trusted fizikai környezetre, egy trusted operációs rendszerre és trusted applikációkra van szükség. Nem tudom, hogy... A trusted fizikai környezet az ugye manapság elég nagy iparág épült rá, beléptető rendszerek, mindenféle fizikai védelemmel ellátva, ugye ezt mindenki el tudja képzelni. Emellé tartozik még egy úgynevezett trusted operációs rendszer és trusted applikációk, hát ez sajnálatos módon ez a legkevésbé elterjedt dolog. Egy trusted operációs rendszer azt jelenti, hogy van benne megfelelő védelem, hozzáférés vezérlés, úgy mondják, hogy multilayer security, van hozzá megfelelő accounting, magyarul bármi történik a rendszerben, arról tényleg naplók készülnek, elég szószátyárak ezek, ellenben nagyon kevesen használják. És ha már van egy ilyen operációs rendszerünk, jó lenne, hogyha trusted applikációkat is futtatnánk rajta, ez meg aztán végképp csillagászati távcsővel kell ilyet keresni, elég nehéz trusted applikációkat begyűjtenünk. Sajnálatos módon a beszerzéseknek a nagyon nagy részét az motiválja, hogy
kell valamilyen feladat, amit meg kell oldani, jön valaki, aki megvalósítja, és az rendben is van. Nem biztos, hogy ez tényleg megfelelő naplókat fog nekünk eredményezni. Illetve még annyit szeretnék hozzátenni, hogy nagyon jó, hogyha ezek az alkalmazások és ezek az operációs rendszerek valamilyen minősítésen is átesnek, tehát valamilyen lehetőség szerint CC minősített termék legyen. A következő kérdés a begyűjtés. Jó, hogy vannak nekünk oprendszereink, meg jó, hogy vannak alkalmazások, akik mindenféle naplókat gyártanak, össze kell gyűjtenünk. Na ez egy érdekes kérdés, kétféle módszerrel van jelen, tehát kétféle módszerrel gyűjtünk be logokat manapság. Az egyik az a syslog jellegű begyűjtés, ez a Unixos világból jön, erről fogok a legtöbbet beszélni most egy jó pár szlájdon keresztül. A másik pedig a CM-ek, vagy CM-ek, amik kétfélék lehetnek. Hát ez ilyen utólagos megoldása egyébként a syslog begyűjtésnek. Tehát van valamilyen applikáció, amit feltelepítünk az operációs rendszerekre, ahonnan össze szeretnénk szedni a naplókat. Ezek úgynevezett agent alapú CM-ek. Ezek összegyűjtik, kibányásszák a gépből a naplókat, és valahogy eljuttatják majd a központi szerverhez. A másik megoldás az agent nélkül, amikor a központ bejelentkezik az összes gépre, mondjuk FTP-n keresztül. Nézzük a továbbítást. Jó, rendben van, hogy kell valamilyen protokoll ahhoz, hogy a végeszközöktől a központi rendszerhez eljussanak a logok, úgyhogy lehetőség szerint ezeknek az üzeneteknek a hitelessége ne nagyon sérüljön. Ugye most a legfontosabb kérdés számunkra a hitelesség és a letagadhatatlanság kérdése. Most 2009-ben összesen 4 protokollból választhatunk, illetve van egy-két ilyen mellékmegoldás egyébként még talán a piacon. A legelső az majd a hagyományos régi syslog lesz, aztán van ennek egy módosított változata, és most nem régiben, még idén, május körül azt hiszem, megjelent végre egy új syslog protokoll, és van egy-két ilyen kimutató megoldás. Hogyha értékelni szeretnénk a syslog protokollokat, aminek segítségével össze tudjuk gyűjteni a rendszereink üzeneteit, akkor egyrészt érdemes megnézni az üzeneteknek a formátumát, hogy megfelelő időpecséttel rendelkezik-e, megfelelő a feladónak a meghatározása, illetve hogy megfelelő és alkalmas kódolással rendelkezik-e maga az üzenet. Illetve itt kimaradt egy slide. A másik kérdés az, hogy az átvitele hogyan is működik ezeknek az üzeneteknek, hogy lehallgatás ellen védette, hogy nyugtázott-e ezek az üzenetek, és hogy hitelesítettek-e. Ugye a legelső protokoll, ezt már nagyon-nagyon régóta használjuk, több mint 30 éves, ez a 3164-es, magyarul a BSD syslog protokoll. Hát ez a protokoll ez semmire nem alkalmas jelen pillanatban, mert hogy nem rejtjelezett, nem autentikált, és egyáltalán nem nyugtázott, ráadásul egy UDP protokollal visszük át, semmi nem fogja nekünk azt garantálni, hogy azok az üzenetek, amiket a rendszerünk elküldött, az meg is fog érkezni, sőt azt se, hogyha valaki esetleg extra üzeneteket szeretne tárolni. Ráadásul a formátuma is hiányos, nem tartalmazza a logbejegyzés sem az évet, sem az időzónát, sem a hostnak a teljes nevét, aki ezeket az üzeneteket küldte, hanem csak egy ilyen nagyon egyszerű host nevet. Körülbelül 1 perc alatt lehet ilyen logüzeneteket hamisítani, nem probléma. Érezték ezt az IETF-nél, és az egyik munkacsoport rá is mozdult erre a kérdésre, és megalkották ezt az RFC 3195-öt.